Táncolj már rá! Nem látom. Ez a szény. Énekeljél már! Jó, halljuk meg. Várj, már ott tudok szépesíteni. Ha letáncolsz akár melyikinket, őszintén nem mondok el. Nem azt szabál, sose felejtsd el embernek. De úgy tényleg volt feleség? Hát lezösvárkedtem. Ezt mondjál már nekünk. Felvittem 13,5 kilométerre a hegycsúcs tetejére. Ide figyelj már, figyelj. És volt egy ilyen, egy kimit tudó, életveszélyes mutatváró volt ott a szó. Hát volt ott több mint 2600 hölgy, 475 férfi személy, 8 vízilú, 4 kecske, 3 bárány, meg 4 tojástyúk. Uram, látod ezt a jegygyűrűt? Ez egy antik darab. Jó, már antik darab szépestére. Mennyire vetted a millió? Várja, ő is ott, nem? Igen. Akkor maga az, akivel az ismeretlen szigeten a pincébe rúgtunk, a nagy pincébe. Ahol ez atyvá. Úgyhogy a probléma annak, hogy itt látható ez a busz is. Egy ilyen buszról harapta le a feleségem a hátsó kereken. Ja. Ja. Hát úgyhogy vannak ilyen dolgok az életben, hogy van ez a Szvak unikum. Az csak ritkán bukkan fel. Feleségemnek meg az Atlanti óceánban is felbukkant. Ja. Na? Mert a delfin felhajtott a fejével. A delfin bekerült. Na, de visszatérünk, uram, ez antik darab. Melyik uraim, igen. Amilyen vékony, ez olyan drága. Ja. Ezért már kínáltak nekem 16 tüdőgyulladásba szenvedő szamár. Meg 8 fokhagymát. Ja, az előbb azt mondtad, 2 várat kínáltak érték. Most Hát kétféle részű kínáltak nekem. Ázsia kínált 16 tüdőbetegbe szenvedő szamár. Meg 4 fej fokhagymát. Meg egy házi korbász ilyet. Ja. Egy nagy határ. Ilyen napotot adtam volna a feleséget. És Kelet-Európában meg kínáltak nekem a másik gyűrűműr, uraim, 13 vagy 14 köbméter tétoztam. 4x4 volt, ugyan megtétő. Úgyhogy most hál' Istennek lekapogom, uraim, amióta a feleségemet magához kapta 200, vagyis 2800 volt, úgy meg nyílt a körme, hogy avasdott a fát, a nyelvjel vágni nekem az ablak. És így fialok valamikor, és akkor ilyen reflexiók, ilyen rohamok jönnek rám, de az legjobban, vagyis legtöbbnyire a kutyám okozik. Mert a kutyám elég vitang. Hátul állapot ülöm a kettőt. A kutyám. Belül a farka mozgik, hátul is davaj, szemüveget felteszünk davaj. Hát úgy, hogy ilyen vitang kutyám van, írni, olvasni, tud számolni, most csinálom neki a hajtást. Hát több mint 4800 forintot ne fizettem, itt akarja letenni Magyarországba a kutyám hajtást, és azt mondta, hogy ő a szlovákiai énekkel torki volt. Hát ő nem akar Uram, hát úgyhogy nem akar a kutyám lakni Szlovákiában. Azt mondta, hogy vissza akar a hajtást letenni Magyarországon. No rendben van. Hát 1800 forintot fizettem már le, azt mondta nekem már a rendőr kapitány úr, hogy hát csak 2500 forintot kell nekem még le kéne tehát fizetni. Azt mondta, nem kell, elég, hogyha a feleségemnek a gyapjút, lenyírtam a feleségemet, több mint 2 mázsa, 25 kg gyapjú jött le a feleségemnek. Ugye most bejön a szeptember, a hideg idő, kellnek a meleg kabátok, a prémes kabátok, a
kezünkben gyapjuk vannak. Cipőjük, zokni, pulóverek, gyapjuk, meleg pulóverek. Úgyhogy most már nekem azt mondta a zsaru, hogy csak a gyapjuk felülkodazni. És megkapja a kutyám a hajtást. És úgy van elismerve a feleségem, hogy ilyen szakmai javításokat szoktunk végezni, azt mondtak, 200-as szög van, vastag, ilyen 200-as. Segélek jó a fából. És a feleségemnek a feje a kalapács. Tehát én nem használok fizikai kalapács. Megtartom a szöget, ágyom befejel, és már gerend oda van szögel. Ilyen vastag gerendán, mi képes átütni egy 200-300-as szöget a feleség. Egyik is. Hát úgy, hogy ez a Supermannek is velem kellett járni jelentkezni, a Superman Clark nem mer járni Szlovákiára jelentkezni, mert le van írva a feleségemnek az agy felfogási képessége és a gyorsasága négyszer gyorsabb, mint Superman. Úgyhogy ezt tudom javaslani országvilágnak, még a Monika Show-ba is, ne talán, ha bekerülök, hogy a feleségemet elviszem bárhová, de igaz, hogy 6 vagy 7 lakatra van nekem lecsukni. Feleségem? Igen, egy vasládában tartom a feleségemet. Hát én tudom miért, mert a belmúlra 300 van a... Na igen. Ja, szép is hallottak tudta, jó. Így van. De képes vizet fakasztani, elárasztani a fejl országot. Országot az egész világon. Képes földrengést okozni, dökhalát, az állatokat képes, az állatokat képes életveszélybe sodorni. Úgyhogy uraim, inkább én azt javaslom, hogy a feleségem ne senki ne húzzon. Orvosból, egészséget. Köszönöm. Polgármester úr! A boldogságra. A boldogságra. Meg erre a fára. Erre a fára, meg a kecskékre, meg az ogrékre. Igen. Áldom elég, köszönöm, Olivér mondjuk. Köszönöm. Hát, Olivérkám, nagyon szépen, kösz, Zocsa úr. Meg Peti. Egészségedre. Petikeim. A Majdán. Andráska. Vajda úr. Na, kidobó. Kidobó. Nagyon szépen köszönöm ezt a vendéglátást, ezt az odafigyelmességet, ezt a... De rájuk sztára, szép testvére. Így van, hát önök egynek kell lenni. Hát a bátyám, nem? A Petinek vagy a bátyája. Igen. Na. Nekem meg az öcsém is. Hát így van az. Nekem a Úgyhogy uraim, azt mondom maguknak is, hogy a szerelem szárnyán szárnyaljanak és napsüssön a szemekbe, azt elálljon meg maguk sose a szerelem iránt. Mert én egyszer megálltam, 10 eurót fizettem, büntetés. A Szlovákiában. Én olyan szerelmes voltam az én csajommal, hogy amára mentünk, szinte begyújtak a fát. Nem termett semmi, begyújtalak. Tüzeltük, mint a bor. Tüzelt a lyukat. Mint a borz úgy tüzeltük. Tudja, le is mértem a szerelem hőfokját. Milyen jó? Na, menjünk? Oké, vissza. Gyere, köcsögöm, van meg! Menjünk el! Ezt az interjút. Nagyon köszönöm. Máskor is számítsatok rám. Számítsatok rám bármivel. Uraim, boldogság szárnyán szárnyaljatok, mert én alattam eltört a szárny. Jó van. Nem az haver. Oké. Egy összelünk, de akkor is. Nem Hidd meg, Zolikám, az egészségedre! Nem a nyám élet, a kecske élet. Oké, köszi! Nagyon egy rajongó vagyok. Menjél. Egészségedre! Nagyon, ne gyújt el, hogy Zolire! Zoli, várom! Sok tojást! Ne lehet onnan be, nem mondom, a másikat! Hogy hívnak? Olá Zoltán, Szlovenszki Republika. A Peti volt, hogy hívják, kidobál. A Peti volt, hogy kidobál. Olivér volt, a filmmásoló.